Köszöntöm kedves nézőinket! Változások történtek az egészségügyben augusztus 1-től. A döntés országos szinten 16 kórházat érint, köztük a mezőkövesdi belgyógyászati osztályt, amely az EGRI Markot Ferenc kórházhoz tartozik a jövőben. Az EGRI kórház, illetve a kövesdi belgyógyászati osztály jövőjéről dr. Fűtő Lászlóval, a Markot Ferenc kórház ügyvezető igazgatójával beszélgetünk. Üdvözlöm, igazgató úr! Mikor tudták meg az átalakításról szóló döntést, illetve hogyan fogadták? Tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket. Hát igaz, a Semmelweis-terv az nem most indult, tehát már az több mint szinte 2 éve elindult, és a Semmelweis-terv kapcsán már elindult egy ilyen vita és megbeszélés, ahol például, ha azt nézem, hogy a Szócska államtitkár úr tulajdonképpen minden megyei kórházba ellátogatott, ott már körvonalazódtak a szándékok, hogy a betegutakat hogyan próbálják rendezni. Konkrétan tavaly novemberben volt az első olyan megbeszélés, amikor felhívtak bennünk, tehát föl kellett mennünk egy tárgyalásra, egy előzetes egyeztetésre és gondolkodásra Budapestre. Akkor már elénk rakták azokat a térképeket, ami jelezte azt, hogy körülbelül ez a régiónak, ennek a régiónak az ellátása hogyan fog történni. Tehát ha az EGRI kórházat nézem, például igaz, mondhatnánk azt, hogy ketté vágták Heves megyét. Ha most még kisebb léptékben nézzünk, igaz, akkor lehet azt mondani, hogy a mezőkövesdi kistérséget is ketté vágták. De ezzel azért nem kell foglalkozni, mert ilyen szempontból az országban nagyon sok minden változott. Tehát itt a beteg utak a lényegesek. Tehát amikor először mi szembesültünk, tehát hogy mit terveznek, akkor nyilvánvaló volt, hogy a megyei kórháznak a funkcióját meghagyják, tehát nagyjából amit a megyei kórházunk ellát területet, azt megkapjuk, meg inkább a szakmákat, tehát hogy milyen szakmákban hogyan lássuk el a betegeket, és akkor már körvonalazódott, hogy a Eger közelében levő, tehát betegutak szempontjából rövidebb mezőkövesdi kistérséget hozzánk csatolják, sőt, még az ózdi kistérséget is bizonyos ellátási területeken, tehát bizonyos szakmákban. Tehát akkor már láttuk. Hogyan érinti a mezőkövesdi intézményt az átalakítás? Milyen ellátásokat nyújt a belgyógyászati osztály ettől a hónaptól? A mezőkövesdi kórházra gondol, igen. Én nem szeretek mellé beszélni, tehát én belgyógyász vagyok, tehát alapvetően belgyógyász vagyok, tehát igazából tehát a problémát így át tudom látni. Tehát ha nyíltan akarunk tárgyalni, akkor ki kell mondani, hogy egy 45 ágyas kiskórház a mai modern orvosi struktúrában gyakorlatilag aktív betegellátásra nem alkalmas. Tehát ettől függetlenül, mi után megtudtuk ezt, hogy ezt a kórházat Egerhez csatolják, komoly tárgyalásokat kezdtünk a polgármester úrral, aki tulajdonképpen ő kezdeményezte a megbeszéléseket, és azért azt mondtuk, hogy ez egy nagyon gyors változás, nyilván az embereket, a gondolkodásmódjukat, tehát ilyen gyorsan nem lehet megváltoztatni, tehát nyilván valami fajta társadalmi feszültséghez vezethet itt, mint amit hallok, talán van is, akkor vannak azért ennek a kórháznak régi hagyományai, tehát ezt is figyelembe kell venni. Meg kéne tartani a doktorokat, akik a kórházban dolgoznak, és minden szempontok alapján azt gondoltuk, hogy független attól, hogy hosszú távon egy ilyen kis kórháznak nincsen jövője, tehát tehát mondjuk a szakmai akut betegellátás rendjébe, de azért rövid távon ez a gyors változtatás problémákat okozhatna, és ezért kértük közös levélben a Szócska államtitkár urat, tehát a polgármester úrral közösen, hogy legyen kivétel, és valamennyi aktív ágyat biztosítson itt a mezőkövesdi betegek részére. Sajnos Szócska államtitkár úr gyakorlatilag elég egyértelműen megírta a levelét, hogy,
hogy a koncepcióját végrehajtja, és ennek megfelelően aktív ellátásra lehetőséget ebbe a kórházba nem biztosít. Hát ezt így tudomásul kellett vennünk. Tehát ez a történet. Milyen változásokat eredményez az EGRI kórház életében az átalakítás? Szakmai szempontból nem sokat. Tehát lehet, hogy leterheltségünk valamelyest fog nőni. Én megnéztem azt, hogy a tavalyi július hónapot összevetve a mostani július hónappal, tehát hogy a mezőkövesdi kistérségből és a, tehát itt beleértve az Ózdit is, mert onnan is bizonyos szakmákba kaptunk betegeket, mennyire terheli meg jobban a kórházunkat. Érdemi változást nem látok. Tehát az, hogy most 5-6-7%-os betegforgalom növekedés, ez tulajdonképpen egy ilyen megyei nagyságú kórház számára, ezt le kell tudni nyelni. Tehát ezzel nem gondolom, hogy ez olyan nagy problémát jelent. Bizonyos osztályoknak viszont a forgalom megnőtt. Tehát amiből ma jönnek a kritikák, azt tudom előre. Tehát ilyen például a sürgősségi. És akkor itt nyilván mindig az van, hogy a várakozási idő. És hát itt azt mondom, hogy ha valaki arról panaszkodik, hogy ő 6 órát várt, míg ellátták, akkor azt mondom, hogy akkor miért volt ott? Annak nem nincs ott a helye. Mert aki 6 órát kibír várni, hogy megvizsgálja valaki, akkor az nem ott a helye. Tehát a sürgősség az sürgősség. És nyilvánvaló, hogy sürgősségi osztályra, ha bevisznek egy vérzőbeteget, egy infarktusost, egy agyi történéses beteget, azt fogják előre venni, míg ha valaki oda megy, hogy mit tudom én, 5 napja szúr a szemem, vagy valami ilyen olyan betegség, hogy nem kell, az bizony 5-6-7 órát vár, mert ez így van a világon mindenütt. Tehát, és ez egy magyar rossz szemlélet, hogy tehát még nem nőttük ki a régi dolgot, hogy volt millió orvos, volt feldúzzasztott egészségügyi rendszer, és mindenki megkapott ellátást bármikor. Itt most már az a baj, hogy orvosokért harcolunk, hogy szakmában megfelelő számú orvos legyen. Most már lassan nővérek is elkezdenek külföldre menni. Tehát ilyen szempontból vannak, tehát lesznek majd ilyen konfliktusok, de ez nem csak itt van, tehát ez a helyileg, tehát Magyarországon mindenütt ez a problémával szembe sülni kell most már. Egyébként a EGRI Markot Ferenc kórházat annyiból érintette változás, hogy igaz, hogy a Heves megyét is ketté vágták, tehát Gyöngyöstől nyugatra eső területek már a budapesti térséghez tartoznak, tehát azok a betegeket nem felénk irányítják, de ezeknek a betegeknek a száma nem volt olyan túl nagy, mert van Gyöngyösen is kórház, 60-ban is kórház, és az a beteg, aki majd magasabb ellátásra szorul, pont a betegutak miatt már Gyöngyösről megértenek inkább Pestre menni, mint hogy Egerbe, tehát ilyen szempontból nem volt olyan beteganyag. A mezőkövesdi kistérségből viszont eddig is nagyon sokan fölkeresték a kórházat, hogy kibújjanak tehát a távolabbi Miskolctól. Tehát több polgármester, tehát minket megkeresett már korábban, hogy most nem akarok néven nevezni, de akik mondjuk közelebb vannak Egerhez, hogy nekik miért kell menni Mezőkövesdre, amikor itt van Eger, és a betegek oda szeretnének jönni. Tehát, és akkor mondtuk, hogy nyilván fogadjuk a betegeket, fogadtuk, csak nyíltan ezt nem deklaráltuk, mert ez az akkori beutalási rend nem ilyen volt, tehát nem küldtünk el betegeket, de most, és azt mondtuk, hogy várjuk ki ezt a mostani változásokat, és akkor valószínűleg ez megoldódik. Meg is oldódott. Én magam megmondom őszintén, hogy megnéztem egyszerűen a térképet. Higgyék el, hogy megnéztem, hogy mi a legtávolabbi pont itt, amiből még utazni lehet, és megnéztem, hogy például Tiszabából, na igaz, az van, tehát én mezőkövesdi vagyok, itt nőttem föl. Tehát én ismerem a környéket, rokonaim, barátaim tömege van itten, tehát én tartom a kapcsolatot, hazajárok, itt van a bátyám, minden. Tehát gyakorlatilag én kövesdinek érzem magamat. És a Tiszabábolna az a pont, ahonnan még mindig közelebb van Eger, mondjuk egy tömegközlekedéssel egy busszal bejönni, mint Miskolcra menni. De már Mezőkeresztes, Mezőnyárád,
az már közlekedés szempontjából közelebb neki Miskolc. Megnéztem a menetidőket. És valahol ez a határ, igaz, ott a kérdőjel még itt Tard, igaz, de Tardról úgy mennek a buszok, úgy mennek Miskolcra, hogy be kell ülni Mezőkövesre, át kell szállni, és úgy megy Miskolcra. A mentők számára is körülbelül ez a kör, amit így hozzánk csatoltak, az a logikus. Tehát én azt tudom mondani, hogy biztos, hogy van szükség, tehát valamifajta finomításra lehet szükség, de logikailag, ahogy ezt a ellátási rendszert most beosztották, az nem rossz. Vannak olyan szakmák, ami Egerben sose volt, és nem is szabad, hogy fejlesszünk. Tehát ilyen például az idegsebészet, ilyen például a pulmonológia, tehát tüdőgyógyászat, bocsánat, a nézők kedvéért, tehát a tüdőgyógyászat, vagy pedig a, hogy mondjam magyarul, tehát a olyan szívellátás, szívsebészeti, vagy tehát ezek a mostani érfestéses, vagy hogy mondjam, tehát értágítás magyarul, tehát ezek az invazív kardiológiai beavatkozások, ami most is Miskolcon megy, tehát arra, hogy egy plusz várat fejlesszünk Egerbe, ennek szerintem nincsen értelme, tehát az ilyen betegek úgyis oda fognak kerülni. De tehát ilyen szempontból ugyanaz marad. Viszont a többi szakma az szerintem ugyanolyan stabil nálunk is, mint Miskolcon. Még egyet nem mondtam, talán kihagytam a onkológián, tehát a daganatos betegén belüli ellátásban a sugárterápiát, mert az nincs Egerben. De a többi, a gyógyszeres kezelést meg tudjuk adni, a sugárterápia az Miskolc. Ennek sincs értelme fejleszteni, centrumokba kell csinálni, tehát a szándékkal, tehát én ami most ez az új elosztásban van, én nagyjából egyet tudok érteni. A finanszírozás a probléma. Tehát a legnagyobb probléma a finanszírozás. Tehát, ha csak Mezőkövesdet nézem, és ha azt nézném gazdasági szempontból, nem a betegeket nézem, hogy megkaptuk Mezőkövesdi kórházat egy krónikus ágyakkal, tehát nem aktív ágyakkal, a krónikus ágyaknak a finanszírozása lényegesen rosszabb, mint az aktív betegekét, akkor mi azt mondjuk, hogy a jelenlegi adataik szerint kaptunk évi mínusz 50 millió forintot. Tehát ezzel a Mezőkövesdi kórházzal. De ha ezt néznénk, akkor azt kéne mondani, hogy a legnagyobb hátráltató tényező a beteg, hogy ne lássunk el beteget, és akkor nincsen hiány. Tehát el kell látni a betegeket, de tudomásul kell vennünk, hogy ez az állami döntés a egri kórháznak tulajdonképpen egy finanszírozási hátrányt jelent így ebben a formában. De mondjuk ezt nem szabad, hogy ezt a beteg észlelje. Tehát nekünk el kell látni a betegeket. Egyebekben olyan nagy változást nem látok. Esetleg arra lehet-e esélyt, hogy a későbbiek folyamán, akár évek múlva valamilyen szolgáltatás visszakerüljön Mezőkövesdre, vagy bővüljön? Nem évek múlva, tehát tehát azért az itteni orvosokat szeretnénk, hogy megtartani, tehát az itteni dolgozókat szeretnénk, hogy ugyanúgy tudják a munkájukat végezni, és ezért már most megtettük a lépéseket, tehát a jelenlegi jogszabályok lehetővé teszik, hogy ahol ilyen változások történtek, tehát hogy aktívról krónikusra, hogy valamifajta erősítést kapjanak például a járóbeteg vonalon. Tehát tudni kell azt, hogy Mezőkövesden korábban, míg a Miskolci kórházon nem csatolták évekkel ezelőtt, akkor volt például 20 vagy 30, lehet, hogy tévedek, de azt hiszem, hogy 30, de járóbeteg óra száma. És ez bekerült a Miskolci kórházhoz, annak a finanszírozásával együtt. Én nem látom esélyét annak, hogy a mai gazdasági helyzetben egy kórház azt mondja, hogy lemondok erről és visszaadom nektek. Tehát írtunk levelet ez ügyben a TESZK igazgatóhoz, a polgármester úrral, a mezőkövesdi polgármester úrral, hogy szeretnénk ezt az óraszámot, ha már ide került a kórház, tehát a kórháznak, nem Egernek, a Mezőkövesdi kórháznak visszaszerezni, de ennek nem látom az esélyét, nem kötelesek visszaadni. Viszont van lehetőség arra, hogy pályázzunk, és meg is tettük, hogy kapjon tehát ilyen járóbeteg óra számot a Mezőkövesdi kórház, sőt, akár olyan szempontból is, hogy egy ilyen megnyújtott óra számot, hogy nem az, hogy van egy 6 órás műszak, tehát
hanem hogy egy 24 órás, akár ambuláns óraszámot, ami azt jelenti, hogy kvázi betölthet a mezőes kórház, hogy ilyen olyan dolgokkal, amivel nem kell esetleg Egerbe utazni, itt megoldható, és orvos megvan, hogy a betegek ugyanúgy, mint eddig bejöhessenek a kórházba, és megkapják az ellátást. Tehát erre most van lehetőség, és két napja tárgyaltam az ANTS-szel, úgy néz ki, hogy jelenlegi információm szerint ez rendben lesz. Bízok benne, de akkor látom, amikor megkapom a határozatot. Én mindig akkor hiszek, amikor megvan a döntés. Tehát ez a dolog, tehát ez ha sikerül, akkor ez megvan még akár ebbe a hónapba. És akkor azért sokat jelent a például az ott dolgozó doktoroknak. Tehát hogy tudják fogadni vagy betegeket. Addig is segítünk, mert most ugye nincsen járó beteg óraszámuk, de a EGRI kórháznak a belgyógyászati járóbeteg szakrendelése terhére nyugodtan kezelhetnek betegeket, vizsgálhatnak betegeket, tehát infúziós kórákra fölvehetik a betegeket, tehát ha van igény rá, mert erre oda nyomtuk a lehetőséget, és mivel szerencsére a számítógép rendszerünk az közös, tehát gyakorlatilag el tudják kódolni, be tudják tenni a rendszerbe. Tehát addig is, amíg ez nincsen meg, akkor is így tudunk segíteni. Hogyan ítéli meg a belgyógyászati osztály, valamint a kórház jövőjét? Azt mondom, hogy minden a, még egyszer a finanszírozás kérdése. Minden kórház Magyarországon talán úgy lehet mondani, hogy alulfinanszírozott, de az alulfinanszírozottság között is vannak különbségek. Tehát csak azt tudom mondani, hogy könnyen érteni lehessen, hogy mondjuk vannak aktív ágyak megyei kórházakban, és hogyha van egy olyan, amin az elszámolás zajlik az egészségügyi pénztár felé, azt úgy szoktuk hívni, hogy melyik betegségnek milyen HBC-je, ez egy homológ betegség csoport, mindegy, de ez egy szám, hogy mennyit ér egy betegség. Most példaképpen mondom, egy tüdőgyulladás durván olyan 1 HBC-t jelent, az durván olyan 100, az 1 HBC a 150 ezer forint most jelenleg. Tehát az EGRI kórháznak egy aktív ágyra jelenleg olyan a megyei kórházakat összesítve, vagy szembesítve olyan 26 és 27 közötti HBC-nk van, ami a sereghajtó a Salgótarjáni kórházzal, mint másik megyei kórházzal, mi vagyunk a legvégén. Hogy miért alakult ki, ez egy történelem. A másik végpont, tehát akik a gazdag kórházak, mondom, hogy mindenki alul van finanszírozva, de mégis a gazdag kórházak, mondjuk Zalaegerszeg, vagy Szombathely, vagy például Miskolc, azoknak 40 fölött van, tehát a 26 helyett 40 fölött van ez a HBC-jük. Nyilvánvaló, hogy vannak olyan kórházak, veszem a Miskolci megyei kórházat, ahol olyan beavatkozások történnek, tehát például csontvelő transzplantáció, vagy valami, amit meg kell fizetni, tehát nyilván magasabb is kell a súlyszámhoz, de azt nézem, hogy ha hasonló kórházakat veszünk, mondjuk, mint teszem, hogy Gyula, Szolnok, Veszprém, tehát amik tehát hasonló megyei kórházak, nekik olyan 35 körül van ez az egy ágyás szorzójuk. Ha különbözetet nézzük, akkor nekünk az egy olyan 7-800 millió forintos mínuszt jelent, tehát a rossz finanszírozás miatt is még rosszabbul vagyunk, és ez a probléma. Tehát, és abba bízunk, hogy a kormányzat egyébként tökéletesen tudja ezt, mert minden adatot ismernek. Tudják, hát pénz most nincs. A kérdés az, hogy az ígéreteknek megfelelően, ha majd lesz egy kis pénz vagy fejlesztés, akkor ezeket a különbségeket kiegyenlítik-e, mert igaz az a ígéret, hogy azért van ez a rendszer, hogy ország bármilyen helyén lakos beteg azonos időben, azonos minőségű ellátást kapjon. Tehát úgy kell megcsináljuk a fejlesztéseket. Tehát nem szabad engedniük, hogy mit tudom én, valamilyen lobby érdek miatt valamelyik kórház mindig jobban jár a másiknak a rovására. Tehát azt kell nézni, hogy milyen a betegségnek a
morbiditása, tehát milyenek a megbetegedések, halálozások, daganatos betegségek, és ezt nézve, hogy akkor ide kell tenni a pénzt, mert akkor tudjuk itt tartani az egészségügyi személyzetet, orvosokat, hogy meg oda akkor tudunk fejleszteni műszerben, műszertechnikában, orvosi műszerekben, hogy az adott betegek megkapják ugyanazt az ellátást itt ebben a régióban is, mint teszem azt nyugati régióban, Magyarországon. Mert nagy különbségek vannak. Igazgató úr, köszönjük szépen, hogy elfogadta meghívásunkat. Köszönöm szépen. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket.